feltételekben sikerült megállapodnunk. Magyar befektetők támogatásából futballakadémia épül Kassán, miután a nagy hagyományokkal rendelkező, jelenleg másodosztályban játszó, de korábban a Bajnokok Ligájában is szereplő FC Košice egy része magyar tulajdonba került. A Slovak Sport Development SRO a földterületet biztosító városi önkormányzattal együttműködve valósítja meg a több millió eurós beruházást. Kassa város képviselőtestülete még tavaly októberben döntött arról, hogy 30 évre 1 euróért bérbeadja a befejezés előtt álló kassai labdarúgó aréna közelében található területet, ahol megépülhet az utánpótlás nevelőközpont egyik része. Kassa egy multikulturális város, komoly közös történelmi hagyományaink vannak, ettől függetlenül nagyon támogató, nagyon pozitív közeget találtunk itt Kassán. Ezért döntöttünk úgy, hogy Kassa lesz a helyszíne a dél-kelet-szlovákiai sportbefektetésünknek, ami nem csak az első csapatot jelenti, hanem folyamatban van egy komoly akadémiai rendszernek a kialakítása, és itt nem csak az operációs rendszerre gondolok, hanem egy infrastruktúra rendszerre is, amit reményeink szerint pár hónapon belül el tudunk kezdeni magát a beruházást. Alapvetően egy olyan edzőépület, egy olyan akadémiai épület, ahol öltözők, tantermek, irodák, edzőtermek, konyha és a hozzá kapcsolódó étkező fog megvalósulni, emellett pedig füves és műfüves pályák maga az épület mellett. Ez kb. 7-8 hektáros területet jelent. Jelenleg több opciónk van arra, hogy hol építjük meg Kassa belterületén belül ezt a objektumot. A kassai városi önkormányzattól tárgyalunk arról, hogy maga a stadion mellé egy kisebb pár edzőpályás központot létesítünk arra, hogy a nagy csapat is tudjon edzeni. Úgy gondolom, hogy mindenképpen egy európai színvonalú futballakadémiát tudunk megvalósítani a kassai város segítségével. Kelet-Szlovákia és Észak-Magyarországnak az együttműködését ez mindenképpen fogja segíteni. Nyilván ez a terület földrajzilag is, kulturálisan is, történelmileg is közel áll egymáshoz. Ez a közös munka, ez a nagyon komoly mértékű beruházás, és maga az, hogy egy mindenki által kedvelt területen, a sportterületen történik ez a beruházás, ez mindenképpen közel fogja egymáshoz hozni ezt a két régiót. Szabó Tamás, a Kassai Futballklub elnökségének tagja, a befektető vállalat ügyvezetője kiemelte, az a színvonalú futball, amely jelenleg a városban található, messze nem elégíti ki az országrész igényeit. Az új aréna és az akadémia ezen változtathat. Van értelme a kassai futballba pénzt fektetni, van értelme a kassai futballnak a felemelésén dolgozni, és van értelme azon dolgozni, hogy azoknak a gyerekeknek, akik itt a régióban sportolnak, megfelelő körülményeket tudjunk biztosítani, annak érdekében, hogy nyilván az álmaikat elérhessék, és ha szeretnék, akkor nagyszerű futballisták lehessenek. Maga a felnőtt csapat ugye jelenleg a másodosztályban szerepel, de azon dolgozunk, hogy ez már a idei évben megváltozzon, mivel úgy gondoljuk, hogy a szlovák első osztályban Kassa nélkül az egy ilyen, egy félkarú óriás. Kassára szüksége van a felvidéki szlovákiai futballnak, és mindent meg is fogunk tenni annak érdekében, hogy ez már ebben az évben ez a feljutás sikerülhessen. Kassa város vezetése a sajtótájékoztatón jelentette be, hogy 5 évre bérleti szerződést kötött a kassai futballaréna használatáról az FC Košice labdarúgó klubbal. Aláírtuk a stadion bérleti szerződését, ez legalább 24 játszónapot tartalmaz. A klub használhatja az arénát a felnőtt és a junior csapatok számára is. Nagy volt az igény arra, hogy a fiatalabb évfolyamok is itt játszhassanak, és fokozatosan felzárkózzanak az arénákban játszott futball tempójához és versenyritmusához, mondja a Kassai Futballaréna igazgatóságának elnöke. Felemeltük a futballt, igyekszünk visszahozni a büszkeséget a kassaiak szívébe. Azt akarjuk látni, hogy a gyerekek újra viselik klubjuk jelvényét az edzőruhán, hogy tele vannak a kassai lelátók. Ehhez természetesen sportinfrastruktúrára van szükség, arénára. 30 évig a futball hanyatlását láttuk Kassán, most egy új korszak küszöbén állunk, mondja a Kassai Futballklub igazgatósági tagja. A tervek szerint a kassai futballisták már idén ősszel rúghatják a labdát az új arénában. Kassa város ebbe az arénába több mint 13 millió eurót fektetett be saját forrásokból. Ez az elmúlt 10-15 évben a legnagyobb pénzcsomag, amit önkormányzat sportlétesítménybe fektetett Szlovákiában. Idén további forrásokat különített el az önkormányzat erre a beruházásra, ez összesen 15 millió eurót jelent. Az állam erre a nemzeti sportlétesítményre eddig 4 millió eurót adott. Az én kívánságom a kormányfővel, miniszterekkel, államtitkárokkal,
hatóságokkal, kormánymegbízottakkal, olimpiai bizottsággal és a Szlovák Labdarúgó Szövetséggel való tárgyalások után az, hogy a lehető leggyorsabban elkülönítésre kerüljön a még hiányzó 4 millió euró, hogy valóban itt üdvözölhessük az egész világot, mondja a főpolgármester. A kassai futballaréna befogadó képessége a befejezést követően meghaladja majd a 12.600 férőhelyet.